Doktor? Ámbétkár! Iskola! Borsodban vagyunk, ahol a Dr. Ámbétkár iskola több tagintézményt is fenntart, ez a Sajókazai Gimnázium, ahol jelenleg a sajókazai, az ózdi és az ózd környéki diákjaink tanulnak. Az iskolánk elsősorban hátrányos helyzetű gyerekekkel foglalkozik, a tanulóink mindegyike halmozottan hátrányos helyzetű vagy hátrányos helyzetű. Ezek a fiatalok gyakran sokadik iskolából kimaradva kerülnek hozzánk, és az a célunk, hogy sikeres érettségihez a tehetségesebbeket a továbbtanuláshoz segítsük munkánkkal. A Dr. Ámbétkár iskolát a Jaibin szervezet tartja fönn, ami egy buddhista szervezet, és a Sajókazai Gimnáziumon kívül Alsó-Zsolcán is van egy gimnáziumunk, pedig Miskolc mellett található. Kiemelt célunk ezekkel a fiatalokkal, hogy a tanteremben ne a hagyományos koroszlós módszerekkel forduljunk feléjük, hanem olyan alternatív pedagógiai módszereket használunk, mint a projektmódszer, a cooperative learning, az e-learning és a különböző csoportmunkák. Ezekkel az a cél, hogy tanulási sikerekhez juttassuk a diákokat, és természetesen az iskola sikeres befejezéséhez. A tanteremben nem elsősorban a hagyományos tankönyvekből dolgozunk, hanem forrásokat elemezünk, sajtótermékeket olvasunk, rengeteg könyvet forgatunk, és azokat a segédanyagoknak a használatát tanuljuk, amiket aztán akár az érettségi után is föl tud használni a fiatal. Például a történelmi atlasz elengedhetetlen az iskolánkban, mint ahogy egy diákomtól kapott fotón is látható, a tőlem származó idézet, az atlasz a legjobb barátunk.